Sziasztok, Petra vagyok, és ez az Easy Hungarian magazin. Elkezdődött a november, és ez az időszak mindig nagyon zsúfolt, vagyis sok programom van, és kevés időm. És nem volt időm ezt a videót megcsinálni időben, mert már november 4-e van, de még mindig nem beszéltem arról, mi lesz ebben a hónapban a magazinban. Mint minden hónapban, most is egy nagy témáról fogok küldeni 3 rövidebb szöveget. Hogyan születnek ezek a szövegek? Keresek 1-2 magazincikket arról a témáról, amiről szeretnék írni. Elolvasom ezeket a cikkeket, szövegeket, és írok egy egyszerűbb és rövidebb verziót. Ha te is szeretnél rövid, érdekes magazincikkeket olvasni A2 plusz B1 szinten magyarul, akkor legyél te is magazinolvasó. Novemberben a filmekről, a moziról és a streaming szolgáltatókról fogok írni. Én imádom a filmeket, és régen nagyon sok filmet néztem, moziban is, és otthon is. Amikor egyetemista voltam, akkor 4-5 filmet néztem minden hétvégén. Most arról olvashattok majd a magazinban, hogy hogyan néztünk filmeket régen, és hogyan nézünk filmeket most. Miért jobb a mozi, és miért jobb a Netflix. Mostanában egyre kevesebb ember jár moziba, és ezért sokan úgy gondolják, hogy a mozik el fognak tűnni, mert az emberek inkább otthon néznek filmeket valamelyik streaming szolgáltatónál. Sokan azonban azt gondolják, hogy a mozi és a streamelés sokáig egymás mellett fog élni. Ki tudja? Magyar filmekről is olvashattok novemberben, arról, hogy milyenek voltak az első magyar filmek, és kik voltak az első magyar filmsztárok, és milyen fontos filmek voltak, fontos magyar filmek voltak a 20. és a 21. században. Van egy sztereotípia a magyar filmekkel kapcsolatban. Az emberek általában azt gondolják, hogy csak filmdrámák vannak Magyarországon, és művészfilmek. És tényleg, amikor a legfontosabb magyar filmekről csinálnak listákat, akkor általában csak nagyon komoly filmekről beszélnek. Arról is fogok írni, hogy melyik magyar filmek a legfontosabbak, és melyik filmek a legnépszerűbbek. És az egyik legfontosabb dolog, arról is olvashattok, hogy hol lehet magyar filmeket nézni az interneten. Remélem, hogy érdekes lesz ez a téma. Szerintem a legtöbb ember szereti a jó filmeket, és ha magyarul tanulsz, biztosan érdekel, hogy milyenek a magyar filmek, és persze, hogy hol lehet magyar filmeket nézni. Ha szeretnél novemberben a magyar filmekről olvasni, hallgatni, akkor legyél magazinolvasó. Itt az Easy Hungarian magazinban minden hónapban 3 szöveget küldök, és a magazint megtalálod a patreon.com/Easy Hungarian oldalon. Minden hónapban 3 szöveget küldök szuper érdekes témákról, és küldök audiót lassú és normál tempóban, beszélő szókártyákat magyarul és angolul, és küldök feladatokat, nyelvtani videókat is. Remélem, hogy a novemberi magazin érdekes és hasznos lesz. Jó tanulást kívánok novemberben is. Sziasztok!